A Veritas Történet Kutatóintézet kétnapos konferenciát szervezett, amelyel hiteles képet kívántak nyújtani azokról a tragikus eseményekről, amelyeket az elmúlt évtizedekben félreértelmeztek vagy tudatosan elhallgattak. Én azt gondolom, hogy azért kell bemutatni, hogy az emberek megismerjék azt a rendszert, amelyben sokan éltek, a fiatalok már nem éltek ebben a rendszerben, hogy ugyanakkor az a rendszerben élek, miként működött, és mi az, amit nem tudok arról a rendszerről, mit nem tudok a hátteréről. Boros Péter, egykori miniszterelnök, a Nemzeti Emlékhely és Kegyeleti Bizottság elnöke szerint a hasonló emléknapok azért fontosak, mert a kommunista diktatúra témaköre még mindig nincs hitelesen feldolgozva. A közvéleményt nem ilyen ügyekre hívták fel. Ugye tudnod kell, hogy a történészi világ Magyarországon meglehetősen fertőzött. Nem történt meg a váltás. Tehát a magyar történészi világ, és ez én szerintem az akadémia mulasztása, nem szelektált.